Jelentkezünk a Szeged 3-asnak vétel. Szeged 3-as vasúti átjáró piros jelzése miatt megszakította a vonulást vétel. Mozdonyvezetőre rámondom, vágtad? Szeged 3-as folytatja a vonulást vétel. 11 óra 18 percet Szeged 3-as adásra, Szeged 3-as folytatja a vonulást vétel.
Ugye már szinte vágják már. Szeged 3-as kért Vagy már felderíteni pucolják a itt el a pár.